Köszöntöm a kedves televízió nézőket, Kék Hírek című műsorunkat látják, melyben mai vendégem Hoffmann Kornél, a 12. kerületi rendőrkapitány. Köszöntöm a stúdiónkban. Köszönöm a meghívást. Nem elég elégszer elmondanunk, hogy legyünk nagyon figyelmesek, mert egyre több a trükkös tolvaj. Az elmúlt hetekben is sikerült egyet elfogni, aki az önkormányzat egyik munkatársának adta ki magát. Igen, igazából három cselekmény róható a fiatalembernek a terhére. Itt azt mondhatom el, hogy a bűnügyi osztályunk munkatársainak a leleményes munkájának köszönhető az, hogy itt a szemét igazából sikerült beazonosítanunk. Illetve közrejátszott az is, hogy olyan felismerő tanúkat is sikerült az ügyekben beazonosítani, akik látták és találkoztak az elkövetővel, hisz azért tudva levő dolog, hogy a trükkös lopóknak elsősorban az idősebb korúak a célcsoportjai, hogy így fogalmazhatok. Jelen esetben is egy idősebb hölgyhöz mentek be, illetve ment be a fiatalember, pekhére az idős hölgynek az unokája is a lakásban tartózkodott, akivel szintén összetalálkozott. Itt igazából értékszerzés szabálysértési értékre történt, illetve hasonló eseteket követett el, talán még ugyanazon a napon, ugyanígy a kerületünkben, amikor a értékszerzés nélkül távozott a lakásból, mind a három cselekménynél igazából a személy az beazonosítás nyert, jelen pillanatban előzetes letartóztatásban van, és az eljárás az folyik vele szemben. Úgy sikerült kicsalni a hölgytől, a harmadik hölgytől, aki ezt becsöngetett, hogy az önkormányzat egyik munkatársának, egy létező munkatársának adta ki magát. Ilyenkor az állampolgárok kérhetnek-e valamilyen igazoló dokumentumot, hogy megbizonyosodjanak arra, hogy valóban az csöngetette be hozzánk, akinek kiadja magát? Én is szeretném ezt ennyire lekonkretizálni, hogy önkormányzati dolgozónak, hisz mindenféle hivatalnokoknak kiadják magukat ezek az elkövetői körök, úgyhogy nem szeretném csak kiragadni, hogy most önkormányzati alkalmazott-e az illető, vagy esetlegesen más funkciót látna el a elmondása szerint. Minden esetben lehet tőlük igazolványt kérni, igazolják magukat, hogy attól a cégtől érkeztek, amire ők hivatkoznak, illetve még ezután sem bizonyosodnánk meg arról, nem szereznék teljes bizonyosságot arról, hogy ők tényleg annál a hivatalnál vagy annál a szernél dolgoznak, aminek ők mondják magukat, akkor nyugodtan lehet hívni a rendőrséget, kimegyünk, és mi személyazonosságukat is megállapítjuk kint a helyszínen, illetve azt is mindjárt be tudjuk állapítani, hogy az az igazolvány esetlegesen valós, nem valós, tehát ezeket mi mindjárt meg tudjuk, vissza tudjuk igazolni, vissza tudjuk ellenőrizni. A kerületi rendőrkapitányságnak több programja is volt, hogy felhívja ezekre a figyelmet. Különböző helyeken, közösségi házakban tartottak előadásokat. Hogy látják, milyen eredményei vannak ennek? Igazából ennek a tavalyi évben már megvolt az eredménye, hisz nagyon sok olyan jelzésünk volt, visszajelzésünk idősebb korúaktól, hogy bár próbálkoztak hozzájuk bejutni idegen személyek, de pont a mi felhívásunknak köszönhetően úgy reagálták le, hogy próbálták visszaellőrizni a hivatkozott munkakört, ami alapján megpróbáltak bejutni a lakásokba. Miután látták, hogy nem fognak tudni bejutni a lakásban, és inkább a rendőrséghez fordul az érintett személy, félbe maradt a cselekmény. Azt mondom, hogy már így elértük az eredményünket, hiszen csak tényleg hogyha tényleg hivatalnokok mennének oda, akkor megvárnák a rendőri intézkedést. Én azt mondom, hogy a tavalyi évben ez már sikereket ért el, ezt a programot szeretnénk idén is tovább folytatni. Több helyen már mondhatom, hogy időpont és hely egyeztetése, fixálása megtörtént, úgyhogy úgy a KMB szolgálatunk, tehát a körzeti megbízottjaink, mint pedig a bűnügyi szolgálat ezeket az előadás sorozatokat ugyanúgy az idejében is folytatni fogja. A trükkös tolvajok mellett a besúranó tolvajok is gondot okoznak a hegyvidéken. Mi mondható el az elmúlt hónapban? Milyen statisztika? Hát igazából azt mondanám el, hogy talán a besúranók nem is feltétlenül a besúranók az, amik jellemzőek a kerületekre, de természetesen ők is jelen vannak és okoznak problémákat. Január hónapban sikerült egy fiatal embert itt a kerületben megfogni. Itt igazából el kell azért mondanom, hogy ott sértetnek a fellépése is segítség volt a számunkra, hisz igazából az ő útmutatásának megfelelő lett lekövetve az elkövetőnk, és igazából ez alapján lett megfogva. Itt azt mondhatom, hogy a rendészeti állomány, tehát a közterületi állomány volt az, aki nagyon ügyesen reagálta le a dolgokat, hisz minden olyan menekülési útvonalat le tudott zárni, ahol az élet úgymond egérutat tudott volna nyerni. Úgyhogy a fiatalember meglett, ő is jelen pillanatban előzetes letartóztatásban van. És azt mondhatom, hogy igazából itt nem zárultak le az elfogásainknak a száma, amivel mondhatom, hogy talán egy kicsit dicsekedni is lehet, hisz azért tényleg az elfogásaink száma január hónapban majdnem mondhatom, hogy kimagaslóak voltak,
hisz benzintolvajokat is fogtunk. Ezzel kapcsolatosan elmondhatom, hogy tavaly évben azért azt mondhatom, hogy több cselekményünk is volt. Volt egy kicsit talán veszélyesebbnek is mondható, mikor egy teremgarázsban próbáltak meg üzemanyagot lopni. Ott megzavarták az elkövetői köröket, úgyhogy értékszerzés nélkül távoztak a helyszínről. Igaz, sok esetben már maga a rongálási kár is ugye csak bosszúságot okoz az embernek, az utána járás és a javítási költségek is ugye azért magasabb összegekbe is kerülhetnek. Úgyhogy mindenképpen azt mondhatom, hogy itt is a rendészeti állomány volt az, aki az éjszakai szolgálata során felfigyelt az elkövetőkre. Elszámolni azzal, hogy mit keresnek a kerületben nem tudtak, tehát nem tudták indokolni magát az itt létet, hogy így fogalmazzak. Előkerült a gépjárművük és előkerültek az eszközök is, amiket az üzemanyag eltulajdonításához kívántak használni. Úgyhogy ők is igazából azt mondom, hogy a rendőrkézre kerültek, elszámoltatásukra sor került. Hát emellett aztán igazából mondhatnám, hogy sorolhatnám még, hogy kiket sikerült elfogni. Ami nehézségeket okoznak, természetesen ugyanúgy jelen vannak a gépjárműlopások, gépjárműfeltörések, lakásbetörések, de azért azt mondom, hogy itt az évelején ezekben is eredményeket fogunk tudni produkálni. Az elmúlt hetekben, decemberben, januárban rengeteg bombariadó volt a kerületi bevásárlóközpontban. Az illető ügyével jutottak-e valamire? Én egy kicsit azért a megfogalmazásban finomítani, mert rengeteg szó az azért tényleg egy többletet jelenthet. Itt azt mondom, hogy 3 alkalommal volt bombariadó. A legelső alkalom ez január 4-én történt, amikor is ugye egy fiatal ember betelefonált a MON Park biztonsági szolgálatához, hogy bomba fog robbanni a MON Parkban. Itt a MON Parknak a biztonsági szolgálatával azt mondhatom, hogy az eddig is nagyon jó kapcsolatot tudtuk egy kicsit még fokozni azáltal, hogy a nagyon jó együttműködésnek köszönhetően szinte napokon belül meg lett az elkövető, beazonosítás nyert. Itt is a bűnügyi szolgálatot tudnám kiemelni, mert az ő felderítő munkáknak köszönhető volt, hogy a személy azonosságát meg tudtuk állapítani. Fiatalembert elfogták, elszámoltatták, és tekintettel arra, hogy minden feltétel adott volt, így gyorsított eljárásban bíróság elé tudtuk állítani. Tényleg arra törekszünk, hogy minél jobban tudjuk erősíteni a közbiztonságot a kerületben. Köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat, és vendégünk volt a stúdióban. Köszönöm a meghívást. A nézőknek pedig a figyelmüket köszönöm. Viszontlátásra!